Sziasztok! Indulhat az összeszerelés. Ma megvettem a vízpumpát, termosztát, minden görgőket, szíjakat. Most megnézem, hogy jókat vettem és eleget vettem. Néztem, hogy hát a legjobb legyen, amit találtam, kivéve a Febi. Az a vízpumpának a görgője. Ezt normálisan nem kell cserélni, de amint látható, eltört. Ja. Megnézem, most majd nekindulok. Hogy valamit elfelejtettem, ha nem, akkor szuper. Felraktam a motorháztetőt, még nincsen beállítva. Itten csak 2 csavar, egy teleszkóp. Itten ez mikor szedtem le, akkor nem kiszakadt belőle, majd rá kell rögzítsem. Amúgy, mint látható, itt egy, ezeket a kapcsokat csak belnyomni és megáll, ennyi. És kész. Most akkor induljunk neki. A termosztát az eltört. A műanyagból van, eltört. Mint 2003 a gyártási év. Az még a gyári, elég jól kibírta. 22 év, 190 plusz kilométer. Indulok akkor a termosztáttal. Itt ez is kitört. Ez valahogy ebből ki kéne jöjjön. Vagy ez az. Ja, ennyi kellett volna. Ez el van törve, ez szemét. Oké. Ez kint van. Akkor a csövet kiengedem. Csak egy vékony csavarhúzóval. Ez így. Aha. Lent van. Ezt így is hagyom, tudjam, hogy megye, és nem is hagyom, itt megnézem, lyukas-e valahol. Nincsen megtörve. Oké. Akkor induljunk. Itt van valami. Tízes csavarok, és csavar eddig. Itt egy 13-as. Nem tudom, hogy ezt el kéne. Ezt itten. Nem muszáj, oké. Jó, szemét. Itt az új.
mehet bele az új. Mondjuk, hogy a legjobb. Megvan. Mehet bele akkor először a 13-as. Akkor mehetnek bele a 10-esek, mind a 3 egyforma hosszú, szóval szerintem az mindegy. Nem húzza meg teljesen, amíg nincs benne mind a 3. Akkor most csak érzéssel meghúzni, mert ez műanyag. Három 10-es, és a 13-as. Oké. Ezt rögtön be is dugom. A kábelok. Ez nincs megsérülve, oké. Ez jön rá. Így vagy. Így kéne. Miért nem megy rá? Ez megvan. Ez majd most hát így hagyom, oké? Előbb ezt le. Így jön le. Akkor a vízpumpára is úgy néz ki, a 10-es. Ja. Vízpumpára is 10-es. Négy csavar. Hát. Ez így, vagy így. Nem. Fordítva nem lehet felrakni, csak egy mód van rá. Gondolom most ezt jól benyomni, meg is van. Ezt majd becsavartam. Vissza 4 10-es.
érzéssel meghúzni. Biztos megvan mennyi newtonméter, de ez nem lehet sok. Tovább nem sok. Oké. Új. Öreg. Ugyanaz. Ja. Nézzük, mehet rá. Négy csavar vissza, 10-esek. Majd megszorítom. Na, most is megbírom. Akartam, hogy amikor a szíj fent van, de oké. Ez is megvan. Van egy alátét. Azt nehogy elfelejtsem. Tovább nem. Ezt a csavart itt alulról szerintem én csinálok valamit rosszul, de ez nem akar mozogni. Ott van bent még egy, ezt még kicsavarom, és akkor meglátom. Itt valamit én csinálok rosszul, de még nem jöttem rá, hogy mit. Ja, itt megálltam. Valahogy nem igazán tudom, hogy jön ki. Az interneten utána kell járjak, és akkor már megcsináljuk. De hát már ennyi. Még összepakolom a szerszámokat, mindent. Az esőtől attól félek, a lámpa itt marad. Attól félek, hogy valami megázik. Nem szeretnék kockáztatni. Vannak a régi részek, lassan dobálom el. Csomagtartóban vannak benne a szerszámok, mert hát ott van fent a házikó. Ez messze van, de nem bírtam felparkolni. Majd meg kell csinálni helyet. Annyi, hogy az idéntől az enyém ez a nyaraló. Bár sok nyaralás nincsen még sok munka van. Megmutatom, mit csináltam a múltkor. Nagyon minden be volt nőve. Ezt csináltam a múltkor. Csomó fa. Eddig be volt nőve kb. Ezt itt mindet kitakarítottam, de még van még sok. Nem tudom, látszik, ott a kerítés vége. Szóval azt még ott mindent ki szeretném vágni, és akkor ide lehet állni autóval, pár autó ide fér. Megmutassam a másik oldalt, itt a feljárat. Sok diófa levél. Egy jó nagy fa. Mind a két oldalt van parkolóhely, a bejárat, kapu. Itt kitakarítottam, itt is kb. Eddig a fáig volt tiszta. Ez mindet kitakarítottam. Egész beig, még kicsit tovább is. Az a baj, hogy mind a két oldalt a szomszédok ott is el van hagyva, hanyagolva, mert ez a miénk is
valami 5-10 évig nem volt abszolút ide járva, minden nagyon be van nőve. Szóval itt a mi kerítésünk. Még itt gyorsan. Nem volt csak minden, csak megfordultam a fűkasszával, és ennyi is lett. Itt is van egy csomó. Nem olyan vészes, mint a másik oldalt, de volt sok fa kivágni. Itt ezt még az oldalát, ezt majd egy másik alkalommal, mert bent is van még nagyon sok minden. Ja, hogy bent találtam 2 sörhordó és bor üveg. Ja, erről még ez nagyon be van nőve. Itt még sokat kell csinálni. Ezt az oldalt, ez már mondjuk úgy, hát 70%-ba kész van. Ott a kerítésig majdnem ki van takarítva. Itt is lassan csinálom majd, ahogy az autó, ha kész lesz, elmegyen, akkor majd itt folytatom. Ott vannak az egyik méhek, másik. Már ennyi. Fent sül a csirke, meg még egy pár sör majd, és kész. Persze, hogy nem néztem át az alkatrészeket, amit vettem. Megvan. Nem is néztem bele a dobozba, de ügyes vagyok. És ez úgy jön le, hogy van rajta egy kis fedele, amit le kell róla szedni, és már ennyi. Ennyi lett volna a múltkor. Na, akkor nézzük. Ez csak így. Ja. Ilyen nehéz volt. Akkor 8-as imbusz. Ami jól meg van húzva. Ez jól meg volt szorítva. Ezt már a múltkor kilazítottam. Itt van ez a csavar, ez, és itt még egy. Ez is 13-as. Na, lent is van. Itt van az öreg szett, minden le van véve, az új szett. Új csavarok, minden új, ugyanaz ahogy levettem, minden új megyen vissza. Ezt szeretem, amikor minden alátét, csavarok, minden van az újban. Meg is van, mind a 3 csavar. Az alsó 2-ből a hosszabb jön ide, a rövidebb ide. Ez a görgő. Itt az új.
Oké. Itt vannak az új, ezek a borítások. Itt volt még egy ilyen műanyag borítás, fedő, amiről leszettem, nem volt rajta, nem tudom. Szerintem ide jön, mert bele passzolt. Akkor menjünk tovább itt lent. Ez hogy működik. Ezt ha lenyomom, le lehet venni a szíjat, csak oké. 16-os. Ez lent van. Újra hibába ütköztem. Hát ez most tényleg nem passzol. Úgy látszik, hogy ez volt az utolsó, szóval ha ez nem, akkor melyik? De ezt akkor viszem haza, és ezt kell megrendelnem. Na, a szíjat így kell felrakni. Itt a feszítő, vízpumpa, itt így. Mindenhol benne kell legyen. Oké. Én visszaraktam a borítást a feszítőnek, de nem kellett volna. Befele nyomni, és akkor a feszítő megengedi magát. Akkor csak ráhúzni a vízpumpára a szíjat, és ennyi kellene legyen. Szóval ezt viszem vissza haza, ez ami megyen. És ez is kell, ezt még majd meg kell rendelni. Itt van a másik szíj, ezt kibontom és csak itt hagyom. Ez jön majd így. Ezt majd itt is hagyom. Szóval a feszítő hátulján van ez a biztosítószeg. Ezt miután rögzítettük, majd ki kell húzni. Csak egyféleképpen megyen rá, azt nem lehet elrontani. Na. És mint látható, ez nem feszes, ezért kell kivenni azt a szeget. Szóval az itt van alulról, csak le kell nyomni a feszítőt két kézzel.
kint van. Szóval lenyomni a feszítőt és kihúzni. Most már meg is van.